Megkezdődött a munka a Tiszató legnagyobb szabad strandján, Abátszalókon. A kormány által finanszírozott komplex fejlesztés a látványelemek mellett a kiszolgáló egységeket is érinti. A központi 300 méteres partszakasz, ami a vendégek kifejezett komfortérzetét fogja javítani, az teljes mértékben megújul. Új büfékkel készülünk, 50%-os készültségi fokban vagyunk jelen pillanatban. Az időjárás is kedvező, úgyhogy bízunk benne, hogy az idei szezonra be is tudjuk fejezni. A strandrekonstrukció mellett a szálláshelyek bővítése is kiemelt cél, hiszen a vendégészakák száma évről évre emelkedik. A térség országgyűlési képviselője szerint a fejlesztésekkel 30 éves lemaradást pótolnak majd. A lakóhajózással kezdve a horgászat, kerékpározás, a vízisportokkal együtt a legszebb és a legaktívabb turisztikai régió ez a Tiszató, és én azt gondolom, hogy az a dinamikus fejlődés, ami azt mutatja, hogy az elmúlt évben is 20%-kal növekedett a vendégészakák száma, országos átlagot bőven meghaladva, ez a dinamika tartható a következő években is. A fejlesztés 7 települést érint, a munkálatok várhatóan a szezon kezdetére befejeződnek.